Sziasztok! Néhány korábbi roadtrip videóban már láthattátok, hogy egy Xiaomi rollerrel utaztam. Igazából szerettem volna egyet, mert be tudom illeszteni a mindennapokba, tudok vele spórolni, kicsit hatékonyabbá válni. Viszont a roadtrip videókon kívül még semmi nem volt róla, úgyhogy a mai videó célja az lesz, hogy ilyen statikus módon bemutassam nektek, hogy ez a roller ez mit tud. Több része lesz egyébként ennek a videósorozatnak. Szeretnék karbantartós videót csinálni, szeretnék utazós videót csinálni. Már több mint 600 km-t mentem egyébként vele, úgyhogy a vezetését tekintve is van tapasztalatom. Úgyhogy azt is szeretném elmondani, hogy én szerintem, hogy érdemes egy ilyen pálcika rollerrel, meg úgy általánosságban rollerrel menni. Úgyhogy tartsatok velem! Azt gondolom, hogy mindenek előtt a külsejéről kellene váltanunk egy-két szót. A roller alapvetően egy pálcika roller kategóriába tartozik, szóval ilyet már sokan láttatok. Ez a Xiaomi Pro 2-től annyiban tér el, hogy így dimenzióiban tekintve minden téren nagyobb lett. Gyárilag 10 tolos kerekek járnak, hosszabb lett a kormány. Most nem mennék bele ilyen száraz adatokba, az a lényeg, hogy elvileg kényelmesebben lehet rajta utazni. A váz az repülőipari alumíniumból készült, igazából ez jelentett bármit. Amit a Xiaomi ír, az, hogy nagy szakítószilárdságú és kis sűrűségű, tehát így egy nagyon merev vázat tudtak ebből az anyagból kihozni, ami könnyű. A súly, amit elbír, az egyébként 120 kg, tehát 120 kg-s ember, vagy mondjuk egy 100 kg-s ember 20 kg-s pakkal, ahogy tetszik, tudja vezetni biztonságosan. A színe ez a megszokott sötétebb szürke. Ami még változott, az a kormánynak a szélessége és a markolatnak a mintázata, mivel nekem más rollerrel nem volt tapasztalatom, ez az első. Én azt tudom mondani, hogy ez egy nagyon kényelmes mikromobilitási eszköz. Napi 34 km-t megteszek egyébként vele, úgyhogy egészen sokat állok rajta. Szerintem kényelmes. Ha a dimenzióiban nem is megyünk bele egy-két szárazadatot, azért mégiscsak megemlítenék, mint például a motor teljesítménye, ami 700 watt, ezt nem tudja folyamatosan leadni, ezt emelkedőn és gyorsuláskor képes a földre vinni. Egyébként az első kerékben van az agymotor, az akkumulátor kapacitása az 446 wattóra, egyébként így a Xiaomi leírása szerint 55 km-t tud megtenni. Az én tapasztalataim az, hogy általában sportmódban használom, de majd később beszélünk a különböző módokról is. 30 és 40 km között el tudna menni, azt gondolom. Ez mind függ attól, hogy mondjuk mennyi cucc van nálam, használom emelkedőn, segítek-e az elindulásban azzal, hogy mondjuk 20 km/h-ig felhajtom magam, illetve az, hogy hány fok van és fúj-e a szél. Nagyon sokat el tud venni a szembeszél, és nagyon sokat hozzá tud adni a hátszél. A gumik egyébként elől és hátul is olyan duragéllel belülről felszerelt abroncsok, ez a Xiaomi-nak a saját fejlesztése, ami ha belemegy egy kis szálka, akkor gyakorlatilag öntőmittő, nem fog leengedni, hazajutsz vele. Az agymotorban ugye megvan az a funkció, ami az elektromos autókban is, illetve nem is az agymotorban, hanem ebben a rollerben, hogy képes arra, hogy visszatöltse az aksiba fékezéskor az energiát, illetve akkor is, hogyha elveszed a gázt. Ez egyébként többféle módon állítható. 3 opciónk van, hogy milyen erősséggel töltsön vissza. Az erősségtől függően fog lassulni. Itt látjátok az abban, hogy én a legerősebb visszatöltést használom, mert gyakorlatilag így megvan az opcióm, hogy szinte fékezés nélkül tudok lassítani, és csak az utolsó métereken kell fékeznem. Ez egyrészt nagyon kényelmes, hogy elveszem a gázt, és hogyha nincs bekapcsolva a tempomat, hiszen az is van benne, akkor automatikusan nekiáll lassulni és ezáltal visszatölteni. A másik része pedig az, hogy nem kopik a fékbetét és a féktárcsa. Egyébként egy 130 mm-es féktárcsát kapott hátul, ami egészen jól fogja. A fék pedig úgy működik, hogy alapvetően a gázkart, amikor behúzod, akkor először az agymotorban lévő visszatöltés kezd el fékezni, és ha picit tovább húzod, akkor kezd el fogni a hátsó keréknél a tárcsafék. És akkor ezzel a lendülettel azt gondolom, hogy át is evezhetünk a biztonsági funkciókra. Alapvetően a roller
egy gombbal vezérelhető. Hosszan nyomva kapcsoljuk ki, röviden kapcsoljuk be. Ott látjátok a kis emberkét, pontosabban ott most egy S betű van, ez a sportmód. Dupla gombnyomásra tudom váltani. Az első opció az a gyalogos mód 0-6 km/h között, a második az a D vagy Drive, ez 20 km/h, és a sport az 25-ig. Én azt gondolom, hogy ez a 25 km/h ez teljesen elég. Egyébként ez uniós szabályozás, tudna ennél többet is a roller, de szoftveresen le van korlátozva. A fékkart azt bal kézzel húzzuk be, és ha húzod a féket, vagy hogyha elveszed a gázt és lassul a roller, akkor a féklámpa villog. Ez biztonság szempontból szerintem nagyon fontos, hiszen az autósoknak így eléggé feltűnő lesz az, hogy itt valami történik. A fényszórót az bekapcsolt állapotban egy rövid gombnyomással tudod bekapcsolni. Egyébként 2,5 wattos. Le van csapva a teteje, majd vágok be éjszakai vágóképet. És a hátsó is tovább lett fejlesztve, jobban szórja a fényt. A biztonsághoz hozzátartozik az is, hogy valamilyen szinten, ha magára hagyod mondjuk azért, mert befutsz egy liter tejért a boltba, akkor védve legyen a roller. Ezt a telefonos applikációból tudod aktiválni a motorzárat. Be kell kapcsolva lennie a rollernek is. Látjátok itt, hogy amint belépek a telefonnal a rollerbe, akkor ott meg fog jelenni egy Bluetooth jel, pittyenéssel jelzés. Ott meg is jelent. És a telefon is szépen betölti az adatokat. Hatótáv, aksi töltöttségi szint. És akkor itt az első opció az, hogy lock the motor. Itt kér egy megerősítést, és lezártuk a motort. Ettől kezdve, ha te ezt el szeretnéd mozdítani, akkor pittyeg, fékezi az első kereket, villog is. Ha olyan hatótávban vagy, akkor a telefonnak is jelzi, hogy itt valaki dolgozik a rollereden. Ezt kikapcsolni ugyanúgy lehet, hogy bekapcsoltuk, belépünk a rollerbe az appon keresztül, és unlock the motor. Kész, ettől kezdve tudjuk használni. Itt az appban egyébként van opciónk arra is, hogy a tempomatot kibekapcsoljuk. Én szeretem használni, szóval nekem be van kapcsolva egyfolytában. Ez úgy működik, hogy ha most nem fog ugye elindulni, 5 km/h fel kell hajtani magad. Ha 5 másodpercig azonos sebességgel mész, akkor csippan, és az azt jelenti, hogy bekapcsolt a tempomat, meg is jelenik a tempomat jel a kijelzőn. Ha maxra nyomod a gáz, és tegyük fel, szembeszélve nem éri a 25 km/h, 5 másodperc után nyílgázon a 25 km/h kapcsolja be tempomatra, aztán majd előbb-utóbb eléri, és akkor azt tartani fogja. A rollernek a javára szól, hogy alapvetően a hatótávolsága az mindenképpen egy pozitívum. Még ha az 55-öt nem is, de a 40-et, azt szerintem a legtöbb ember esetében fixen fogja tudni hozni. Emellett szól még az, hogy a Xiaomi az egy megbízható márka, és minden második sarkon szerintem van hozzá egy szerviz. Alapvetően az elektromos járművek és rollerek javára van az is, mint tény, hogy a belső égési motorral szerelt eszközökhöz képest, tehát itt nem csak autóra, hanem mondjuk robogóra is gondolok, sokkal alacsonyabb a fenntartási költsége, és mivel kicsi a mérete, nem benzin van benne, hanem akkumulátor, ezért akár vonaton és metróval is tudjuk szelétmányozni, szóval városon belüli, de mint ahogy én használom, Balatonparti közlekedési eszköznek is egy nagyon-nagyon-nagyon remek kis eszköz. Néhány hátránya is van ennek a konkrét típusnak. Az egyik az az ára, ez egy viszonylag drágább modell, 220 000 forintra tudtam venni, mert akció volt, és ez jó árnak számít. Most megnéztem, 260 000 körül van a jelenlegi ára, úgyhogy nincsen benne sehol sem lengéscsillapító. Erre még nagyon sok tartalom fog épülni a közeljövőben, hiszen így sem a rollernek, sem a vezetőnek nem tesz jót, hogy a magyar utakon használod lengéscsillapító nélkül. A legnagyobb probléma egyébként az összes elektromos rollerrel szerintem jellemzően, hogy utána nézegettem, van már néhány kivétel, de a vízállóság. Az esőben ezeket nem fogod tudni úgy használni, mint mondjuk egy motort, bár azoknak sem tesz jót, de az elektronika, hogyha kap egy kicsi vizet, és ez nem biztos, hogy egyből kijön, lehet, hogy hónapok telnek el, mire az ott szépen neki elkórodálni, problémát okozni. Azt mindenképpen szervizbe kell vinni, és akkor zsebbe kell nyúlni. Igazából ennyi lett volna ez a kis videó, amivel szerettem volna bemutatni ezt a rollert.
mindenképpen iratkozzatok fel, és nézzétek a következő videókat, hiszen ezt a rollert karban kell tartani, meg kell tanulni vele közlekedni, és lehet upgrade-elni is, amire sor fog kerülni. Úgyhogy legyetek itt, és találkozunk a következő videóba. Sziasztok!